Az igen, hát úgy teljes súlyan az a 100 kiló van az időben, nem? Hogy mennyi. És bazdmeg teljes súlyan rá, és még izéltem van. Meg még a gatyám is le is húzta le. Lehúzta? Hát itt a munkás idő. Teljes súlyan rá minden. Mondom, majdnem a gödörbe kiért. Mondom, alig bírtam fölállni. Az érdem is, de... Mondom, érni nem tudod. És akkor itt még rá mondjuk. Csaja, mit csinálnál akkor? Nyomdád meg. Hát meg azért mondta, hogy a magyar valamelyik nap a Ricsit is vagy, hogy Ricsinél is valamit dolgozott. Miki. Akkor Mikiben van valami idő, nem? Hát lehet. Azt mondtad, hogy nagyon tetszel neki, mert jóképű vagy. Miki, ez minden, a Sanyikát is most, Sanyika ment volna szóval, elkezdte a segíteni. Hát veszélyes csávók vagytok, az biztos. Ne, beszállol! Te nem vagy veszélyes? Nem, veszélyes vagy nem sokára jön. Jön, mama jön? De az egyszer volt, hogy mondom a vacsoránál, azt láttam, egy vacsgolyót, mondom úgy meg. Olyan kekszer, hangosan, és ott egy vacsgolyót találtuk a izében. Hát volt az agyában, ott a WC-ben. Ilyen vacsgolyó volt az ablakból. Igen. Felé, épp hogy el tudtam kapni. Abban nyitott. Volt az agyában. Igen. Hát a vacsoránál. Igen. Ő ette le azt a terítőt, nem én, a parcsitával. Még azt mondták, hogy én repetáltam meg, annyiszor mentem meg, kifröcsköltük a izét a tejszínhabot. Az igaz? Nem. Kitalálták. Szerintem igaz. Én józan voltam. Nekem van fényképes bizonyítékom. Mi? Hogy én úgy viselkedtem? Meg hogy kiabáltam, hogy egy hetre vettem, erre készültem. Milyen? Nehogy már. Mert itt mondták az előbb a Csabiék, hogy... És közben mellettünk levő asztalnál ott volt a Abrószki, meg a feleségem is. Hát. Hogy hallottál. Vagy hogy üvöltöztem. Meg hogy kigasztottam, megkérdeztem, hogy gyerekek jól voltak. Mikor rá is írtad a képet is. Milyen képről beszélsz? Nem emlékszel rá. Miért? De nem is voltál ott, el sem jöttem a családra, rád nem emlékszem. De hát mert tök részeg volt, azért nem emlékszel. A Gletscherrel bepasztatok. Hát ez még hajnalban, még a forrásban is mentünk Vizsánzoléval, ott tett ki a Attila forrásnak. Vizsánzolé még 2 fröccsöt bevágott, én vagy 6 vagy 7 fröccsöt, meg még utána vagy másfél liter sör. Pár korsóval. Nem számoltam, de én nem voltam részeg. Én nem voltam részeg. Nem? Csak utána lehet, hogy 4 kézzel alulműnyosan fölmenni a buszra. Hátrafelé 4 kézzel. De tényleg volt olyan halott, jó cipőt idén vettem a Romántól idén, Western csizmát. Így volt sarkattyú minden, és közben csak 42-es vagy. Először fölpróbáltam, mondom, jó, táncolok, elvett a WC-re, felszólom, hát mondom, jó a jumbos. Balos, meg így meg kellett, hogy a sógoromnak eladta. Minden vettem ki ezerre, hogy nem jó, nagyon nyomja a lábamot, a jó cipőt eldobta, aztán nem vezítlám, akkor volt zokni rajta. Akkor volt? És zokni most van? Hát na, zoknival. Most van rajtad? Most fölvett, de nem, a megállóban ne tud meg, de akkor zokniban. A jó cipőt nem adtam a kukába, utána nem akartam kivenni a kukából a jó cipőt, és a csizmát így fogta, hát faszom szenvedve onni, az a jó messze van a sétálótól a lakásunknak. Mindegy, és úgy mentem így. Mezitláb, zokniban. Jó az. De így alig néztek az emberek, és nem így télen meg, ugye. Nem télen, nem nyáron meg tavasszal, hanem őszies idő volt. Elég túl volt hajnal. Hajnalban vettem a izét, a Romától izét. Visszavettem, 5000 vettem, de a sogorban 3 egy passzolom, 2 buktam rajta. De egy napig volt az is. De mondom, úgy meghajolt, hát mondom, jobbos jó, erre balos fölfölre, nem, megvesett ki a hazai. Aztán akkor kezembe, és akkor izét. De hát nem, de zokni. Akkor zokni volt rajta. De így remektem, mint a kocsolya. Teljes súlyan rám vetette magát. Most nyomja. Meddig volt lehúzva a vetyed? Az lehúzta izéig. Így. Ez meg így kapartam. De hogy kapartam a lukat, és nagyon jó, mélyen lesz. Egyből már összem ki veled. Hallod, és ki kellett ez meg gyorsan rá.